Ez itt Tenerife, a legváltozatosabb Kanári-sziget. Van itt minden, napsütötte tengerpartok, zöldellő hegyvidékek, természetes vulkáni medencék, lávamezők, ahol olyan érzésed lesz, mintha a Marson járnál. És persze itt van a te idejed. Tartsatok velem és fedezzük fel együtt Tenerifét. Na gyertek! Ám bár Tenerife egy 6 órás repülőút, attól függetlenül egész olcsó jegyeket lehet találni. Én például oda-vissza mindössze 44 000 forintért repültem. A bázisunk pedig Costa Altején volt, ami egyébként Tenerife legnépszerűbb része, de nem is véletlenül, hiszen ez a sziget legnaposabb oldala. A part mentén végig egy hangulatos sétány húzódik, tele bárokkal, éttermekkel és pálmafákkal. Tipikus nyaraló hangulat, de mégsem nyomasztóan zsúfolt, ami meglepő egy ennyire népszerű helyen. De nem volt ám ez mindig így. Egészen a 60-as évekig ez a környék csak egy kihalt, sivatagos terület volt, és a turizmus csak később indult be, de azóta ez lett Tenerife szíve. Mindezek mellett innen indulnak a híres delfin és bálnales hajókázások is. Most megyünk Bálnalesre, ami egy igazán különleges élmény. És ha még ennél is aktívabb programra vágynátok, akkor mindössze egy 15 perces sétára található a Playa de las Americas, ami egy igazi szörfparadicsom. Kiváló hely kezdőknek és haladóknak is, és ráadásul rengeteg szörfiskola közül lehet választani. Úgyhogy természetesen szörföztünk mi is, viszont... rengetegen voltak és elég sziklás és nagyon becsapós a víz, nekem letört az egyik skeg az első pillanatban, meg is vágtak 10 euróra miatta, de... Mindenki elgázolt, mindenkit úgy kezdődött, hogy engem elgázoltak, rám csavarodott másnak a bordja, és mi is elgázoltunk mást. Itt tényleg nagyon, nagyon kell figyelni, és akkor utána meg még a sziklákra is. Estére pedig egy fiatalos buli negyedé alakul át a hely. Ugyanis teli van bárokkal, éttermekkel és szórakozó helyekkel is. De amennyiben eddig tetszett a videóm, kérlek dobjatok egy lájkot és iratkozzatok fel a csatornámra, ha még nem tettétek, ugyanis folyamatosan jelentkezek új tartalmakkal. Na de folytassuk is! Mi északnak indultunk és a fővárost vettük célba, Santa Cruz de Tenerife-t, ami egy igazi nagyváros hangulatát idézi, de mégis a laza, kanári stílusában. Santa Cruzot egyébként Spanyolország egyik legélhetőbb városának tartják, hiszen viszonylag olcsó, tengerparti, de nem túl zsúfolt, és egész évben kellemes az idő. És ha már itt vagytok, akkor érdemes megnézni az Auditorio de Tenerife-t is, ami a város legismertebb épülete. Sokan csak a mini Sydney operaházként emlegetik, és nem véletlenül. A hullámszerű futurisztikus formája igazán különleges látványt nyújt az óceánparton. Mindezek mellett a partmenti sziklákra a világ legnagyobb zenei alakjait festették fel. És még Liszt Ferenc portréját is megtalálhatjátok. És ha már felfedeztük Santa Cruzt, akkor innen mindössze 20 percnyire található Tenerife egyik legközkedveltebb strandja, a Playa de las Teresitas, ami pedig egy hosszú, aranyhomokos partszakasz, ami igazi trópusi hangulatot áraszt. Kókuszpálmák, nyugodt és kristálytiszta víz. Nem is kell ennél több, hogy kikapcsolódjon az ember. Ezt a homokot egyébként a Szaharából hozták át, hogy ezzel még egzotikusabbá tegyék ezt a partszakaszt. És szerintem egész jól sikerült nekik. És ha már a strandoknál járunk, akkor most jöjjön az én személyes kedvencem, ami a Buja és Zöld Anaga-hegység szerpentines útjain keresztül még egy jó 40 percre van innen, de már maga az utazás is egy élmény, viszont az úti cél még ennél is különlegesebb, ami nem más, mint a Playa de Benijo. És hát őszinte leszek, én ilyen drámai partot még életemben nem láttam. A fekete vulkanikus homokjával, azokkal a drámai sziklákkal, amik kiemelkednek a tengerből, a vad és nyers hangulatával tényleg olyan, mintha egy másik bolygóra csöppentünk volna. És mindezek mellett, ami a legjobb az egészben, hogy szinte üres az egész part. És még szörfözni is lehet, úgyhogy tényleg egy igazi paradicsom ez a hely. És ha már itt jártok, akkor érdemes a naplementére is maradnotok, ugyanis ilyenkor az egész part aranyban és feketében ízzik.
Na, és akkor most nézzük meg Tenerife-nek egy teljesen más arcát, mégpedig az egyik legismertebb látványosságát, a Teidét, ami egy alvó, de még ma is aktív vulkán, és egyébként 3715 méteres magasságával ez Spanyolország legmagasabb pontja. Az idevezető út itt is lenyűgöző, hiszen ahogy haladtok felfelé, úgy változik át teljesen a táj, zöld erdőből egy kopár, kietlen vulkánmezővé, ami teljesen olyan érzetet kelt, mintha a Marson lennétek. De nem csak nappal érdemes meglátogatni, hanem éjszaka is. Hiszen itt az egyik legjobb a csillagnézés egész Európában, mivel szinte egyáltalán nincs fényszennyezés, ezért elképesztően tisztán látszik az égbolt. Na de, ezzel még nem fejeztük be a sziget felfedezését. Úgyhogy folytassuk is tovább a Los Gigantessel, ami a meredek, néhol akár 600 méteres magasságot is elérő sziklafalairól híres. És ám bár a sziklák látványa tényleg lélegzetelállító, de mi ez alkalommal nem csak ezért érkeztünk ide, hanem egy természetes sziklamedence miatt, ami itt található. És hát el kell, hogy mondjam, hogy ez volt az egyik kedvenc helyem a szigeten. Egyrészt, mert gyönyörű a környezet, másrészt pedig, mert óriási élmény ott lenni, ahogy a hatalmas hullámok időről időre nekicsapódnak a szikláknak. Itt tényleg megmutatja a természet, hogy ki is az úr. Az egyik pillanatban még nyugalomban ülsz a hullámtörőn, a következőben pedig egy teljesen váratlan hullám beterít. Egyébként Tenerife-n rengeteg ilyen természetes sziklamedence található. Lassan el is érkezünk a videón végéhez, de Tenerife még ennél is többet tartogat. Hangulatos tengerpartok, kis falvak, banánültetvények, vagy hogyha valaki az adrenalinra vágyna, akkor ott a Science Park Adehében, ami a világ egyik legnagyobb és legizgalmasabb csúszdaparkja. Szóval Tenerife nem csak a legnagyobb sziget a Kanárik között, hanem szerintem a legváltozatosabb is. Hiszen itt tényleg mindenki találhat valamit, amit szeret. És ami a legjobb az egészben, hogy egész évben kellemes az idő, fürödhető az óceán, és mindezek mellett meglepően megfizethető. Ugyanis a part mentén rengeteg helyen egy korsósör mindössze 1 euróba került, ami azért elég jó. Én Tomi voltam, és köszönöm, hogy velem tartottatok ezen a kalandon is. Amennyiben tetszett ez a videó, kérlek dobjatok egy lájkot, iratkozzatok fel a csatornámra, ha még nem tettétek meg, ugyanis hamarosan újabb kalandokkal érkezem. Addig is vigyázzatok magatokra. Sziasztok! Így az ember megy hazafelé, hopp! Természetes közegében megtalálja itt a makákót.